Elindult a nap első futama a nyeretlenek versenye. Firkó rögtön a startot követően hibázott. Aki nagyon erőteljesen megpróbál ére menni, az Blanka BBM, akit erőteljesen játszottak a fogadók, azonban nagyon úgy néz ki, hogy Emilio Family fölveszi vele a versenyt, és ők ketten egy kicsit meg is szöknek a többiektől. Fast Track követi őket, illetőleg egészen külső íven látjuk megjelenni Elizabeth Bost. Az első kanyarban is úgy igyekszik csatlakozni majd az élmezőnyhöz. Most már ez többé-kevésbé meg is, vagy sikerült is neki, hiszen ott van az élen. Eperke viszont a mezőnyből egy picikét kiszakadva, pedig benne nagyon erőteljesen bíztak a fogadók. És hát elindul itt most a tribüne egyenesben, egy körrel a vége előtt Elizabeth Bost, azonban galopra váltott, ez pedig könnyen lehet, hogy a versenyébe fog kerülni. Köszöni szépen mindezt Emilio Family, aki pedig elmegy vezetni. Mellette ott van, mellette mögötte Blanka BBM, kívül Fáni jelenik meg, ott van az élmezőnyben egyébként Donna von Freyher is, illetőleg a falon Fast Trackot láthatjuk még mindig nagyon jó pozícióban, miközben Donna von Freyher is elugrotta magát. Eperke viszont igyekszik zárkózni, és ugyanezt teszi, sőt előtte teszi ezt El Nino, tehát ő is viszonylag közel van, jelen pillanatban az ötödik pozíció az övé. Az élen egy kettes fogat Emilio Family, illetőleg Fáni húzzák a mezőny, tulajdonképpen ők igyekeznek valamit lejátszani egymás között, a helyzet azonban nem egyszerű, muszáj nekik gyorsítani. A harmadik pozícióban pedig Blanka BBM-et láthatjuk közlekedni, aki nagyon erős játék volt, illetőleg Eperke is kívül megindul, úgyhogy meg fog indítani egy támadás pillanatokon belül. Akkor, amikor érkezünk az utolsó kanyarra, továbbra is Emilio Family vezet Fanny társaságában, de érkezik hozzájuk nagyon közel Eperke. Eperke indíthat tehát egy attakot, illetőleg ott van Blanka BBM is, és ott van El Nino, aki szintén külsős pozícióba kényszerül, és Fast Track sincsen kiszakadva. Ráfordultak a befutó egyenesre, és Emilio Family több diszkvalifikáció után magabiztosan látszik vezetni, azonban jön a roham Eperke részéről, Eperke megindul Nagyvári Andreával továbbra is, azonban Emilio Family az, aki vezet, jön azonban Eperke, Eperke begyújtja a rakétákat, támad, illetőleg kívülről is és érkezik egy támadás, de csak a harmadik helyezés jut végül El Ninónak. Emilio Family hazaért, mögötte érkezett Eperke, aztán pedig El Nino. Ez a befutási sorrendünk a nyeretlenek versenyében. Elindult az Aileron díj mezőnye, nagyon rosszul kezdett Colmy Quinn, ő ugrott, de rendkívül lassan kap lábra a Troje is, akivel szintén voltak a gondok a jármód tekintetében, ami viszont az elejét illeti, ott Izibet például nagyon-nagyon-nagyon szépen elkezdett, és megpróbálná kicsikarni a vezetést Dancing Lady-től, azonban nem adja a falat. Dancing Lady, illetőleg Izibet húzzák gyakorlatilag a mezőnyt akkor, amikor érkeznek a tribüne egyenesre. Bent a falon Exclusive Foxot láthatjuk az ő hátán. Ott van Enterprise jelen pillanatban kívülről. Everton Hajnal Tiborral próbálkozik meg egy picikét feljebb jutni. Akkor, amikor közelítünk a cél felé, természetesen innen még van egy körünk. Az élen ott van Dancing Lady, ő vezet mellé, odaérkezett Izibet, aztán ismét egy kettes fogat Exclusive Fox Everton, és megérkezik melléjük harmadik spurba Chesterfield is, de hát neki nagyon-nagyon kívül kell majd kerülnie. Ugyanez igaz arra a Troyéra, aki szintén megkapta a csatlakozást a mezőnyhöz, viszont igyekszik előrefele menni, viszont ezáltal cserébe neki a harmadik spurba kell fölvállalnia a mezőnynek. Jelenleg a végén Morena Elvét, illetőleg Enterprise-t láthatjuk jelen pillanatban ügetni. Nagyon egy tömbben van egyébként a versenyben lévő lovak sora. Dancing Lady igyekszik fokozni az iramot, de hát ez tulajdonképpen annak is köszönhető, hogy ott folyamatosan Chesterfield presszionálja, illetőleg ott van Izibet is mellett, és Izibet tűnik igazán frissnek, ki van húzva füléből a füldugó. Talán ennek is köszönhetően érre tud ügetni, úgyhogy Izibet az, aki elsőként éri el az utolsó kanyart. Izibet vezet, miközben azt látjuk, hogy elugrotta magát ott Chesterfield a küzdelem hevébe. Izibet meggyőző fölénnyel fog érkezni a befutó egyenesre. Előnye nagyjából egy olyan három hossz is lehet Dancing Ladyvel szemben, illetőleg Troje azért ott van, bejelentkezhető is egy jó helyezésért, akár még megindíthat egy hosszú hajrát a vezető ló ellen.
ellen. EasyBet azonban vezet, EasyBet vezet, jön Troje, Troje küzd egy nagyot Dancing Ladyvel, de Troje ismét hibázott, úgyhogy ő kiszállt a versenyből. Ez a verseny EasyBetté lesz, a mögötte érkezik Dancing Lady, harmadik helyre pedig végül Enterprise tud odaérni, majd negyedik Exclusive Fox. Elindult a nap harmadik futama a Vince Scott díj mezőnye. Nagyon erősen igyekszik kezdeni Diófás, mögötte pedig ott van a futam favoritja. Etalon Enő helyezkedik tehát oda, míg a harmadik pozícióban láthatjuk Cyrano Ergét. Hát viszonylag megszaladni látom Diófást, így érkeznek majd a tribüne egyenesre. Megfontoltan startolt a Drina team, most viszont fölveszi a második spurt, és oda fog ügetni Lollipop mellé. Top of Climb is óvatosabban kezdett, jelen pillanatban ő az, aki zárja a mezőnyt, előtte El Valle Zagrado. Akkor, amikor nagyjából egy olyan 1300-1200 méter lehet hátra ebből a futamból, továbbra is Diófás diktálja a tempot. A mezőny végéről azonban Balogh Roland kivette Top of Climbot, és gyakorlatilag megérkezik a második kanyarra a vezetőló mellé, véletlenül megpróbált át is iramot csinálni. Ott van, ne felejtsük el, a versenyben Istálló társa is, a Lollipop, aki egyelőre azonban a hátsóbb régiókban helyezkedik el, csak úgy, mint mellette Cyrano Ergé, illetőleg a versenyt, a mezőnyt záró El Valle Zagrado. Diófás vezet, Diófáshoz legközelebb Top of Climbot járhatjuk, aztán Etalon Enna következő ló, majd Drina team, aztán pedig Cyrano Ergé, ez a vezető ötösünk. Nem tűnik rossznak egyébként a tempó, amit Diófás diktál. Diófás egyelőre nem kap támadást, tehát tudja őrizni ezt az egyhosszas előnyét Top of Climb-bal szemben. Kettes fogatok, a harmadik spurba egyelőre senki nem merészkedik ki, akkor, amikor érkezünk az utolsó kanyarra, és Diófás meg lehetősen magabiztosnak tűnik. Ott van mögötte folyamatosan Top of Climb, minthogyha egy kicsit megindulna, nem is olyan kicsit, Drina team Búrány Adriánnal, úgyhogy ő lehet az, aki elkezd majd támadni, illetőleg ott van Etalon Eni is, egyelőre nehezen talál utat, most azonban kibukkant, úgyhogy megindíthat ő is egy hosszú hajrát a vezető Diófással szemben. Diófás azonban egyelőre nagyon magabiztos. Diófás vezet, kapja azonban a rohamot, megindul Drina team, megindul, miközben Etalonen elugorja magát, küzdelem lehet az első helyért, Diófás, jön Drina team jön, és Drina team megnyeri végül a versenyt, és mögöttük Cyrano Ergé érkezik oda a harmadik helyre, Drina team tehát meg tudta verni Diófást, mögöttük Cyrano Ergé. Elindult a Globus díj mezőnye, a legjobb startot Como Tiago vette, aki mellett ott van Charming Boy külső pozícióban, Premálemes, aki nagyon jól tudott eljönni a startautó mögül, aztán ott láthatjuk Malvasia B. Tomázicsot, illetőleg bent a falon szépen azért súrangat előre In Love Danover is, miközben ellenkező utat jár be, tehát kívülről igyekszik fölfelé Premálemes hátán gyakorlatilag Dynamo, aztán pedig Diana Gull, a mezőnyt pedig jelen pillanatban Dumbledore zárja, akkor, amikor a tribüne egyenesre érkezik a mezőny, Como Tiago a tavalyi championnal, az élő legendával, Fazekas Imrével vezetni tud, mögötte kvázi kettes fogat, belül Charming Boy, kívül pedig Premálemes, viszont hát Premálemes annyira szépen jövöget fölfelé, hogy most már rövidesen a vezetőló mellett találja majd magát, egy kis szünet, aztán pedig érkezik In Love Danover, Fazekas Andreával, itt ugye volt egy hajtóváltozás, mellette pedig kívülről Dynamo-t láthatjuk közlekedni, őket Malvasia B. Tomazics követi, várásra lesz tehát hajtva a ló, Diana Gull társaságában, és továbbra is Dumbledore zárja a mezőnyt. Akkor, amikor az istálló egyenesre érkezik a mezőny, a tempó se nem gyorsul, se nem lassul, erről Como Tiago gondoskodik, talán majd, hogyha megkapja Premálemes mondjuk így presszióját, akkor azért gyorsabb iramra vált. Ez ebben a pillanatban meg is történt, úgyhogy ők igyekeznek előre, mögöttük pedig ott láthatjuk Charming Boyt versenyezni. Ez a vezető hármas egy kicsit elköszön a többiektől, úgyhogy azoknak elég sokat kell jóvá tenniük, amennyiben dobogóra szeretnének majd érni. Talán Diana Gull az, aki megpróbálott kibontakozni. Az utolsó kanyarban járunk, Como Tiago megkapja a támadást Premálemestől, mögöttük pedig ott van Charming Boy. Ez
a vezető triónk, és nagyon messze tőle, távol tőlük a többiek. Ráfordultak a befutó egyenes, és most már Premál MS az, aki vezetni tud. Premál MS idősebb Márkó Szlávicsal javíthatja utolsó két galopját, a robog a győzelem felé, mögötte talán lesz küzdelem a második helyére, egyelőre ott Kómó Tiago, miközben Premál MS megnyeri a verseny nagyon könnyedén, aztán érkezik Kómó Tiago, és talán kívülről meg tudott érkezni In Love Danover Fazekas Andreával a harmadik helyért, ott egészen biztos célfotó lesz, a nyerő viszont Premál MS idősebb Márkó Szlávicsal. Elindult az idei segédhajtó kupa versenysorozat első futama, elegáns hölgy egy kicsit óvatosan kezdett, a többiek nagyon jól eljöttek. Legjobban talán Desmin Lady, aki megpróbál érelni Winifred a M társaságában, kívülről jól kapta el a rajtot Velocity is, ott van a frontban, belül mellette Angelina Jolie, kettejük között pedig Credit Cardot láthatjuk versenyezni. Universal Boy pedig tőle kis és szokatlan módon elugrotta magát, úgyhogy valószínűleg a versenyének is annyi, akkor, amikor érkeznek a tribün egyenesre, Winifred a M már egyedül diktálja a tempót jelen pillanatban, ami egészen jónak mondható a társaságnak. Egyébként a versenyben lévő lovak teljesen együtt ügetnek. A vezetőz legközelebb Desmin Lady, kívülről ott láthatjuk Velocity-t versenyezni, illetőleg Angelina Jolie is a frontban tartózkodik jelen pillanatban, akkor, amikor érkeznek majd a második kanyarra, és hát nem kap támadást a vezető ló Winifred a M, de hát elég jó tempót is diktál. Mögötte folyamatosan ott van Desmin Lady, aki zárkózóban van, az Credit Card ő megjelent, illetőleg jól helyezkedik Bezikva Bene is a mezőny közepén, ő jelen pillanatban Baraka SS-sel megy fej-fej, csatlakozott a pelotonhoz egyébként az óvatosan kezdő elegáns hölgy, Csillagfény erre, akit pedig a legtöbben figyelnek, egyelőre csak az utolsó előtti pozíciót tölti be. Az istálló egyenesnek nagyjából a közepén járunk, és egy olyan 2-3 hosszas előnyre tetszett Winifred a M, mire ezt kimondom, azonban jönnek a rohamok, és szépen lassan utol fogja őt érni a rohamozók sora. Hát kérdés persze, hogy a célig meg tudják-e őt előzni. Ő hozza ugyanis az utolsó kanyarra a mezőnyt, hozzá nagyon közel van Velocity, sőt legközelebb Velocity, és ott van már Csillagfény erre is, aki nagyon sokat jóvá tett a helyzetén, és harmadik spúrba rohamoz, a negyedik spúrban pedig megindul elegáns hölgy, úgyhogy komoly küzdelemre lehet kilátás, Credit Cardot is biztatja hajtója, azonban nagyon nincsen útja. Akkor, amikor ráfordulnak a befutó egyenesre, többen is elmennek az eddig vezető Winifred a M mellett, elegáns hölgy az, aki hatalmas rössel rohamoz, mellette, mögötte pedig ott van a favorit Csillagfényer, de nagyon erős, elegáns hölgy, nagyon erős, és egy elegáns győzelmet tud aratni, elegáns hölgy nyer, mögötte ott van Csillagfényer, a harmadik helyre pedig oda tudott végül érni Antónia Svim, őt láttuk ott, úgyhogy ez azt jelenti, hogy 9-es, 10-es, 2-es lehet a befutási sorrend, és Fejszés Kitti napi második sikerét aratja. Ebben a pillanatban elindult az In Time November Handicap mezőnye. Több lói síbával kezdett, aranyérem M volt az egyik, úgyhogy kiszálltak a további küzdelmekből. Akkor, amikor az első kanyarba érkezik a mezőny, az élen csodabogyót láthatjuk. Jön fölfelé Farinelli is, aki a második sorból startolt. Ott van Pálinka, nagyon közel hozzájuk, illetőleg Lingoté ti is, illetőleg jó startot tudott venni Csikós. Gyakorlatilag ez a mezőny első fele, mely elszakadt a többiektől, a hibázóaktól, illetőleg a gyengébben induló startoló ügetőktől. Kiírva még nincs diszkvalifikált ló, tehát ez azt jelenti, hogy a hibák ellenére mindenki versenyben marad. Hatalmas tempóban Farinelli diktálja az ütemet a csapatnak, nagyjából egy olyan 4-5 hosszra lehet csodabogyótól. Aztán ott bent a falon Pálinkát láthatjuk, a harmadik helyre viszont Lingot Éti kúszik fel szépen folyamatosan, akinek a hátán pedig Csikós próbál meg kvázi húzatni magát. Aztán ott láthatjuk nagyon közel hozzájuk Del Piero-t is jelen pillanatban.
Nagyon-nagyon-nagyon széthúzódott egyébként a mezőny, és ez nem meglepő, hiszen Farinelli pokoli tempót diktált. Tudja tartani nagyjából három hosszas előnyét Csodabogyóval szemben, aztán ott kívül azért Lingotteiti egyre inkább versenybe lendül, Pálinka is tartja a belső spurt, mellé érkezik most e pillanatban Csikós, aztán vannak olyanok is, akik egészen kívülről próbálnak meg majd érkezni, Jan Bella, M is lassan-lassan küzdelembe kerül, de hát nagyon kívülről kell megindítani a támadását, ugyanakkor úgy látom, hogy Kraft van benne. Farinelli fáradni látszik egy picit, nagyon könnyen ér mellé Lingotteiti, illetőleg ott van Csikós is a harmadik helyen, harmadik spúrból pedig támadni fog Ambella, M. Pálinka is ott helyezkedik mellette jelen pillanatban, akkor, amikor ráfordulnak a befutó egyenesre, Csodabogyó egy kicsikét fáradni látszik, Farinelli azonban továbbra is tud vezetni, most azonban elindítja hajtója Lingotteiti, de még inkább jön Csikós. Csikós nagyon-nagyon nagy lendülettel támadja a vezető lovat, Lingotteiti azonban továbbra is vezetni tud, és Lingotteiti hazaér, mögötte érkezik Csikós, a harmadik helyre pedig végül Pálinka érkezik oda. Elindult a 2024-es esztendő első kiemelt versenye, a Senyei Géza emlékverseny, nagyon-nagyon erősen kezdett ott kívülről Catania Air, a falat ugyanakkor meg tudta tartani a favorit, azaz Bonaparte Boss, ők ketten megszaladtak így közvetlenül a startot követően, Nell Strong az, aki mögöttük a harmadik helyen üget, aztán ott látjuk kívülről Dolomit Boyt, bent a falon Kuvidzsa Föst színei látszanak jelen pillanatban, és aki zárja a mezőnyt, az a csapat legifjabb tagja, az az Eternity, bár erős volt a kezdő tempó, és a váltás az élen, Catania-ért ére vezényli idősebb Márkó Szlavics, és pillanatok alatt egy olyan három hosszas előnyre tesz szert Bonaparte Bosszal szemben, harmadik továbbra is Nell Strong jelen pillanatban, míg kívül Dolomit Boy tudja velük tartani bőven a lépést. Erős a tempó. Szemmel láthatóan erős tempót diktál Catania Air, és tudja is tartani ezt a két-három hosszas előnyét a favorittal Bonaparte Bosszal szemben. Mögöttük Nell Strong, aztán kívülről láthatjuk Dolomit Boyt, iparkodik Kuvidzsa Föst is, és hát egyelőre nem jut lehetőséghez Eternity, bár jelen pillanatban még nem tud megvillanni. Már javában az istálló egyenesben járunk, és kézből könnyen szinte sétál az élen Catania Air. Catania Air vezet, mögötte a favorit Bonaparte Boss, ez a sorrend nem változott gyakorlatilag a tribün egyenes óta, miközben azt látjuk, hogy Eternity bár eldobta magát, ő tehát nem vesz részt a további küzdelmekben, és úgy látom, hogy Dolomit Boy se tud jönni, mint hogyha fáradna, bár magamnak ellent mondok, mert a pillanatban megpróbálja fazekas őt is feljebb vezényelni. De nézzük az elejét, Catania Air vezet, lefogyott, lecsökkent azonban az előnye Bonaparte Bosszal szemben, akit elindít egy támadásra Veljko Mažić. Megindul tehát Bonaparte Boss, megindul, de Catania Air meglehetősen magabiztosan vezet, és tudja tartani ezt a nagyjából két hosszas előnyét ellenfelével szemben. Catania Air vezet, Catania Air hazaérkezett, nincs elég Kraft, úgy látszik Bonaparte Bossba. Catania Air megnyerte a futamot, mögötte érkezik Bonaparte Boss, és végül harmadik helyre Nell Strong érkezik, aztán őt követi Dolomit Boy, majd pedig Kuvidzsa Föst az ötödik. Másodjára jól el tudott indulni a napzáró futama az Erika Handicap mezőnye. Hátsó lovak közül Szilvás nagyon jól startolt, Szelerina Boss viszont rendkívül nehezen kap lábra. Az éről fordultak között viszont ott van már rögtön az élen Calvin. Neki nagyon-nagyon jól sikerült az indulása, bent a falon mögötte Atom, aki kívül viszont, aki megindul, az Casino Royale. Az ő hátán pedig Bűbályos láthatjuk a futam favoritját, ötödik pozícióban Zsókát látjuk, majd pedig jön Berry Lady-t. Mindenki hóna alatt pedig jön a 20-as ló, az a Szilvás, aki 20 méter hátrányból indult, és például Ballerina Ert már meg tudta előzni, és hát eléggé kiszakadva versenyez Szelerina Boss jelen pillanatban, ő a messze
utolsó. Aki az élen van, az Casino Royale. Casino Royale diktálja a tempót, Bűbályos azonban kívülről öles léptekkel érkezik a nyomába, és hogyha így halad, akkor akár a kanyarba meg is tudja majd előzni ellenfelét, feltéve, hogyha az nem gyorsít, majd harmadik helyen pedig ott láthatjuk Calvint versenyezni, a többiek pedig egy kicsikét leszakadva tőlük. Leszakadva az üldözőket Atom Maki vezeti, miközben egy durva hibát láthattunk, elszállt Casino Royale minden esélye ezzel a hibájával. Ez pedig azt jelenti, hogy Bűbályos nagyon egyedül találja magát az élen, és ugyanez igaz Calvinra is, aki gyakorlatilag ott légüres térben mozog, harmadik pozícióban pedig jelen pillanatban Atom Makit láthatjuk versenyezni, illetőleg ott van még Zsóka is tulajdonképpen a frontban, vagy mondjuk így, hogy az üldözők frontvonalában. Élen tehát Bűbályos a favorit nagyon-nagyon meggyőzően látszik vezetni, ott az üldöző csoportban pedig azt látjuk, hogy nagyon szépen fejlődik fölfelé Zsóka, most már ő gyakorlatilag tisztán a harmadik helyezett, de hát mondjuk úgy, hogy bottal ütik egyelőre a vezető kettős nyomát, Bűbályos vezet, tehát Bűbályos rettenetesen megszaladt, mögötte pedig ott versenyez Calvin, nagyon-nagyon nehéz lehet majd őket befogni, hogyha be lehet egyáltalán fogni. Minden esetre Bűbályos azért már egy kicsikét fáradni látszik, Calvinon is nyújtózkodnia kell hajtójának, és jön Zsóka szépen folyamatosan fölfelé. Az élen azonban ott van Bűbályos, megnyerheti ezt a futamot, megvillanni látszik egyébként Barry Lady is, esetleg ő is egy placot elérhet, csak úgy, mint a lassan kezdő Celerina Boss, ami Bűbályost illeti, gyakorlatilag föltartva nyeri ezt a versenyt, nagyon-nagyon-nagyon könnyedén tudott nyerni, aztán jönnek mögötte hatalmas lendülettel a többiek, oda tudott végül érkezni Barry Lady is, nagyon-nagyon-nagyon szoros volt az üldözők csatája, de hát itt van a nyerő, Bűbályos, aki rendkívül könnyen nyerte meg a futamot Nagy Ferenc 2-vel.